Na zdrowie! Na zdrowie! Na zdrowie, Bajkál! Szia Peti, mit csinálsz most? Szia! Most az uaszt fényképezem. Az ablakokon kiszűrődő fény gyönyörűen megvilágítja a jeget, és közben pedig tökéletesen be lehet exponálni a csillagokat. Iszonyatosan hideg van, viszont megéri, mert fantasztikusan jó képek készülnek. Csendben lehet hallani, hogy robban a jég alattunk, ropog. Iszonyat. Nagyon félelmetes, de fantasztikus, hihetetlen. Oroszország kaland. Milliárdnyi ilyen apró, ilyen jég, ami jön le a plafonról. 6 mm-es nagylátószöggel fényképezve kifelé olyan az egész, mintha egy hatalmas barlangban lennénk. Erre jártunk, gyertek ide! Beszereljük a technikát. Vaku. Használsz valami szűrőt most vagy? Rárakok valami szűrőt, igen. És így, ha beállítom a fehér egyensúlyt 3000 környékére, akkor 2 órás felvételt próbálok csinálni. Azt a mindenit, micsoda kép!
milyen a jégszíne. Mert ezt most felteszed egy haladó embernek, az mondja, fehér, kék, esetleg türkisz, mond ilyet. De amikor egy naplementébe végigéled ezt, hogy percenként változik a lilától a narancssárgáig, és ez mind a jégben van, egyszerűen el sem lehet mondani, hogy mennyi ezerféle szín van, a képek talán visszaadják majd. Поломаться хочется, а сказать и поправ, и подраться хочется. Это чей-то паренек выдает коленца, не досталось бы ему осиного поленца. На гулянку собирался, батька сунул пятачок. Мамка на ухо шепнула, не напейся, дурачок. Я отчаянным родился и ничем не дорожу. Если голову отрубят, я полено привяжу. Ломаюсь, сгибаюсь, скажу, что нездоров. Принесите мне пол-литра и не надо доктору. Мы в гробу доверяем, кто нас пьяницей назвал. На свои мы деньги пили, нам никто не подавал. Szójanka. Hány napja vagyunk itt? 8 nap, 8 szójanka? Угадай по плечу, я стою и кокочу. Ой, не все же с горем плакать, и не все же мне тужить. Дайте маленькое времечко веселому побыть.
szereztünk egy fantasztikus jégkapitányt, Szását, aki nem csak, hogy tudta, hogy kell menni a tavon, hanem ismerte azokat a helyeket, ahova nem mennek a turisták, ami sokkal fotogénabb, mint az összes többi, és még azokon a helyeken belül is ismerte azokat az elrejtett kis ilyen kis kincseket, amiket biztos, hogy nem találtunk volna meg, hogyha ő nincsen velünk. Az az ijesztő ebben a jégben, hogy ez él. Van, amikor szétnyílik. És ehhez kellett a jégkapitány, aki kilométerekről látta, betömködött valami, hátratolatott és százzal át. Hogy minek hívtuk gyerekek? Ultra nagy látószögű objektívvel kell lőni ezeket a képeket. Mi 16 mm-rel fotóztunk, amivel így ez a szabály szerint, ez egy iratlan szabály, olyan 20-25 másodperc még az expozíciós idő, amikor ki lehet exponálni a csillagokat. A 30%-os átfedéssel készülnek, és akkor szépen az expókat egymás mellé úgy lőjük be, hogy nem pont egymás mellett legyen a két kép, hanem hogy rá átfedjen, ugyanis a Panorama programnak egy kis segítséget adva ezzel, ami ő csillagot csillagra illeszt. És elképzeljük a centrikus képet, ami középen van, annak a panoráma képnek már a 30%-os átfedése körbe kell, hogy legyen. Úgyhogy ennek a befotózásával nagyon sok dolgot el lehet szúrni, és ez csak otthon derül ki. Inkább biztonságosabban, nagyobb átfedéssel kell fotózni, és akkor összejönnek ezek a dolgok. Hihetetlen! 1,5 méter régen ülünk, fekszünk, hasalunk, fényképezünk. Hol vagyunk?
Most még ha ide nem fagyok, megvárom, hogy sárga legyen a nap.